Én nem akarok pilóta lenni, én repülőgépet akarok tervezni. Abban az egész gép titánból volt gyártva azért, mert olyan nagy sebességgel, 3-szoros hangsebességgel repült, hogy felizzott. Úgy megoldani szimulátorban, hogy ebből értelmes leszállás legyen. Egyetlen egyszer sikerült ennek a 4 embernek. Egyébként szabály szerint ennek a gépnek le kellett volna zuhannia. Econ Színpod, ahol a mérnöki szimuláció és a valóság találkozik. Digitális modellezés, szakmai trendek és ipari megoldások hétköznapi nyelven. Üdvözlök mindenkit az Econ Színpod legújabb adásában, ahogy a pilot epizódban már találkozhatunk vele, mai vendégem Kovács László. Szia, Laci! Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! És ma remélhetőleg nagyon izgalmas témákról fogunk beszélgetni. Legutóbb a piloton, vagy hát az első alkalommal tulajdonképpen feljött egy pár ilyen téma, hogy ha jól emlékszem, a repedés-terjedés volt terítéken, a sugárhajtóműről beszéltél nagyon sokat. Egy kicsit próbáljuk meg körbejárni azt a témát, hogy egy adott eszköznek a tönkremenetele az hogyan befolyásolja a mindennapunkat. Értem, tehát a témakör akkor nagyjából ez a tönkremenetel és azzal kapcsolatos problémák. Hogyha most nem mérnöki szemmel akarom mondani, akkor szerintem mindenki találkozik azzal, hogyha bármilyen, akár egy komplexebb történet, akár csak egy kés vagy egy fogkefe eltörik otthon, az olyan bosszúságot tud okozni. Hát ha az éppen egy, nem tudom, egy leszakadó polc vagy egy tönkremenő autó, az talán egy kicsit erősebb, úgyhogy szerintem ez mindenhol jelen van az életünkben. Az a sárlók szerintem titkot, hogy ez a mérnöki tervezés, sőt, ha már egyszer szimuláció a témakörünk, akkor a szimuláció területén is jelen van. Laci, mióta foglalkozol a mérnöki világ ezen szegmensével, a tönkremenetellel? Jó a kérdés, én kicsit talán átfogalmaznám, hogy ne tönkremenetelnek hívjuk, mert az nagyon specifikus. Így összességében az egész problémakör, hogy dizájnoljunk valamit, vagy esetleg számoljunk is ki egy alkatrészt, vagy bármit úgy, hogy az lehetőleg az ő által megálmodott időintervallumban ne menjen tönkre. Én ezt összességében mondjuk szilárdságtani szimulációnak hívnám. Hogy én mióta foglalkozok ilyen jellegű szimulációkkal, gyakorlatilag amióta én a szimulációt ismerem, kis kitérővel, amikor elmentem a... Akkor már hát most már lassan 20, hogyha az egyetemet is belevesszük, igen. Hogy gyakorlatilag azóta, és akkor ezen belül ugye, ha mondja a szilárdságtani szimulációt egy általánosságba tekintjük, akkor azért annak csak egy része ez a tönkremenetel dolog. Tehát alapvetően aki szilárdságtani szimulációkkal kezd el foglalkozni, az nagyon nagy valószínűséggel odáig mindenképpen eljut, hogy kell egy bármilyen szerkezet alkatrésznek a virtuális világban felépíteni a valósághű modelljét, és eljut odáig is, hogy valószínűleg milyen üzemi deformációk, alakváltozások és azzal összefüggő belső feszültségek, belső mechanikai erők ébrednek a szerkezetben. Tehát véges elemes szimulációs mérnöknek egyik alfaja ez, aki gyakorlatilag az üzemi feszültségeket kiszámolja, és tipikusan ezt cége válogatja nagyobb cégeknél, multicégeknél, az ő munkájuk itt nagyjából meg is áll, és ő nem tudja eldönteni, hogy a 20 megapaszkál vagy a 120 megapaszkál feszültség a rossz vagy jó, hanem akkor azt továbbadja egy specialista csoportnak, akik a klasszikus szilárdságtani kiértékelő mérnökök, ennek 1000 millió elnevezése van, és hát nekem úgy adódott az életem során, hogy akármilyen cégnél is dolgoztam, és függetlenül az én múltamtól vagy a kvalitásaimtól úgy adódott, én mindig olyan csoportba kerültem bele, akiknek ez lett a dolga, hogy a szilárdságtani szimuláció eredményével kezdjünk valamit, tehát hogy a megrendelő felé végül megmondjuk, hogy az jó vagy nem jó, és ezt megalapozzuk. Nagyon egyszerűen el tudnád magyarázni, hogy mi az, hogy tönkremenet? Akkor ne tönkremenetel, hanem... Így ebből a kontextusban hívhatjuk így, igen. Vagy szilárdságtani szempontból mi a tönkremenetel? Igen. Akkor inkább így kérdezem meg. Tehát, hogyha valakinek semmi tudása nincsen ilyen téren, majd itt dubálózunk egy pár jó kis szakkifejezéssel jobbra-balra, de hogy legalább helyezzük kontextusba, hogy akkor ez nagyon egyszerűen elmagyarázva mit jelent. Hát a nagyon konyha nyelvű definíció az, hogy ez a analízis, ez a számítás sorozat mondja meg, hogy jó lesz-e, vagy nem lesz jó. Na most a jó lesz-e, vagy nem lesz jó, az... Ez egy elég tág fogalom. Talán kicsit még cizellálható, mi igen. Mi nem szerint jó. Na most az, hogy valami jó vagy nem jó, ez megint igazából nem szimulációs mérnöki kérdés. Ennek a definíció, hogy jó vagy nem jó, inkább attól függ, hogy azt az alkatrészt ki és mire akarja használni. Tehát röviden úgy fogalmaznám meg, hogy ha egy alkatrész nem tudja ellátni a ő tervezett funkcióját hosszú távon, vagy az ő tervezett élete során, bármikor, akkor tönkrement. Tudok-e különbséget tenni tönkremenetel és tönkremenetel között? Vagy lehet-e?
Igen, tehát a tönkremenetel egyik formája az, amit mondtam, hogy az alkatrész önmagában egyben van. Különösebb problémák nincsenek vele, de olyan vagy azonnal, vagy az első pillanatban, ahogy ő megkapja azt az üzemi terhelést, úgy eldeformálódik, hogy már egész egyszerűen nem tud az ő beépítési környezetében dolgozni. Most extrém példa egy híd, amire rámegy a vonat, vagy valami, és olyan maradó alakváltozást szenved, hogy hát úgy marad behajolva, ez most egy... Jaj, hullámos lesz. Igen, azt nem nagyon szeretjük. De hidaknál mindig csinálnak ilyen terheléspróbát. Csinálnak. Rámennek nem tudom hány kamionnal, vagy vonattal, és akkor megnézik, hogy kibírja-e. Így van, de ez, tehát az eldeformálódás az igazából mindenhol jelen van, vagy nem tudom én, az ember egy kést, vagy egy bármilyen szerszámot akar használni, és arra az üzemi terhelésre, hogy mit tudom, ráüt egy szögre, nem a szög megy be a helyére, hanem a kalapács hajlik el, és úgy marad. Vagy ebédkor addig hajtogatod a kanának a tökéletes hát ha nem vagy éppen Uri Geller, akkor ez adott esetben ez nem egy kívánt viselkedés. De ettől még ő egyben marad. Akkor meg jól kezedben marad, csak 2 darab. Pontosan, igen. Így van. Illetve hát ez egy külön világ, az a kis ciklusú kifaradás, amikor még vissza tudom hajtani, aztán még 2-3-szor ezt eljátszom vele, és végül már teljesen melegedik, és akkor egyszer csak eltörik. Így van. Sziszi, hát akkor én foglak inkább téged kérdezni. Nem, hát ez pontosan, emlékszem, igen, hogy pici voltam, és akkor hát apa adott egy pár drótot, és ugye azt is sokáig hajtogatod, ugye eltörik. Pontosan, ezt hívjuk kis ciklusú kifáradásnak. Igen, ez... És ez nagyon boldog voltam, hogy nézd, apa, és ugye ha hozzáérsz a végéhez, akkor meg meleg. Pontosan. Itt saját tapasztalatom. Úgynevezett Bausinger effektussal érintkeztél élőben. De ugyanaz a jelenség van akkor, amikor egy repülőgép turbina lapát kirepül a helyéről, és elég nagy kárt okoz. Az ugyanez, csak más csak nagyban, meg lehet, hogy emberéletek forognak kockán. Így van. Úgyhogy rövidre zárva, tehát van ez a deformációs probléma, meg aztán jöhet az a szint, amikor ténylegesen elreped, eltörik, letörnek róla darabok, vagy az egész, hát megint csúnya szóval mondva, az integritását elveszti. Ez konkrétan azt jelenti, hogy darabokra törik, és onnantól kezdve semmiféle módon nem használható. Gyakorlatilag ez a vége. És ezen belül, ahogy mondtam, az első deformációt, a teljes robbanásig még bármi történhet, vagy vannak szintjei ennek. Vannak-e arra módszerek, hogy megjósoljuk, hogy ez mikor fog megtörténni? Vannak. Szerencsére vannak. Ezzel foglalkozol, szóval vettem remélni, hogy nem csak hasseüttökat. Hát ez az alkatrész, legyen 100 év, ez meg legyen 20. Ha lenne ilyen, akkor nem arról beszélnék most. De igen, szóval alapvetően ugye amióta alkatrészeket tervez a világ, és rájönnek az alkatrész tervező, gyártó emberkék, hogy ez mégse volt egy okés, mert nem tudom, én leszakadt a kereke a szekérnek, akkor elkezdenek gondolkodni, hogy mi a fene okozta ezt, és ez elég sok olyan felismeréshez vezetett, ami gyakorlatilag olyan törvényeket jelent, fizikai törvényeket, és itt szó sincs szimulációról, meg tehát ez annál sokkal előbb kezdődött ez a történet, olyan törvényszerűségek, amelyekre, ha fel vagyunk készülve és ismerjük, akkor meg tudjuk jósolni, hogy mi történik az alkatrésszel. Amikor én még kezdtem ezt az egész dolgot, akkor én se hittem alapvetően csomói mindenbe. Tehát, hogy ugye mit lát az ember? Azt, hogy hát kicsit erősebben meghajlítok valamit, vagy ráterhelek, azt eltörik a feném. Most még meg tudom azt mondani, hogy hol és hogyan, tehát, hogy ez olyan misztérium, ezt én se hittem sokáig, de aztán az élet igazából az én esetemben is rámutatott, hogy hogyha az ember elég sokat mér, és tesztel, és a háttérben lévő fizikai folyamatokat megérti, akkor az egész jól tervezhető. Szerintem, aki mérnökként iskolába járt, az a Wöhler-görbékről hallott már. Igen. Valami rendik. Helyes. A Wöhler-görbék, segítek egy kicsit, hogy visszaemlékezz a tanulmányaidra, azok a fémek nagy ciklusú kifáradását leíró mérési görbék, és ennek is egy tök jó sztoria van a nagyon régi 800-as évek végéről, ugye akkor még az a tervezési filozófia járta, mint a hidaknál, meg egyéb ilyen statikus teherbíró szerkezeteknél, hogy van egy fémnek, vagy bármilyen anyagnak egy ilyen végső teherbírása, szakítószilárdságnak hívjuk, illetve fémeknél még van ennél egy lejjebb lévő szint, az a folyáshatár, ami a fémnek a maradó alakváltozása azon a szinten kezdődik, és a maradó alakváltozás mindig azzal jár, hogy egy fém nagyon felpuhul, és ezt sem szeretnénk, mert akkor már nem olyan ellenálló, mint az előtt. Erre mondjuk egy nagyon hétköznapi példát tudsz mondani? Hát, hogy előbb említetted ezt a drótot például, vagy a villát, vagy bármit, ugye amikor az ember bármit meghajlít, egy fémet, eljön egy pont, amikor
Ha elengeded, nem rugózik vissza arra a helyre, és nem is kell már akkor előtt kifejteni, csak addig a pontig kell eljutni, hogy ő megadja magát idézőjelbe, és onnantól kezdve sokkal könnyebb már őt gyakorlatilag úgy behajlítani, hogy úgy is marad. Tehát akkor ezt hívjuk folyáshatárnak, és amikor eltörik, az meg már az maga pedig a szakító szilárdság, így van. És hát akkoriban, amikor a vőlerék éltek, akkor a vasútipar, meg az egész vasúti járműgyártás akkor élte fénykorát, igen. És ők olyan tengelyeket terveztek a vasúti kocsikra, amik bőven a folyáshatár alatti feszültségen üzemeltek. Ugye az egésznek a számítási metodológia már rég tudott volt, hogy kell kiszámolni ezeket, főleg forgótengelyeknél, ezt is még tanulhattad az iskolában, nem akkor a nagy vasszizd azt kiszámolni ezeknek a üzemi terheléseit, és aztán x év üzem után mégiscsak elkezdtek tördelni ezek a tengelyek, és igazából nem értették, hogy mi van, amikor gyakorlatilag úgy lett az egész tervezve, hogy biztosan nem folyik meg. Na és ez vezetett ahhoz a felismeréshez, hogy a fémeknek a teherbírása az időtől is függ, nem is annyira az időtől, hanem a ismétlődő terhelések számától, és ugye egy forgó vasúti kocsinak egy pontja, miközben körbeforog azon a tengelyen, és őt ugye éri a vasúti kocsinak a terhelése, az egy körülfordulás alatt egyszer a nullától a maximum terhelésig érzi a külső terhelést. Tehát gyakorlatilag sok millió ismétlődő ciklusról beszélünk, és ilyen nagyságrendben már az is számít, hogy mennyivel vagyunk a folyáshatár alatt, ugyanis létezik a folyáshatár alatt egy másik szám, ami egy sokkal kisebb terhelés, ez az úgynevezett kifáradási határ, vagy angol endurance limit, ami pedig az a szint, amikor már ténylegesen 100%-osan biztosak lehetünk abban, hogy sohasem fog eltörni, végtelen sok terhelést Tehát, hogyha ez alatt vagyunk, akkor tényleg rendben vagyunk, akkor nem lesz semmi probléma. Az idők végezetéig plusz 2 nap. Így van, pontosan. És hát ha valaki biztosra akar menni, akkor erre tervez egy alkatrészt. Ugye a vőlerék ezt meg nem tudták, de aztán a sok baleset, meg aztán az ezzel összefüggő mérések ezt igazolták. És hát van a kettő között egy ilyen szürke zóna, ugye a folyáshatár mondjuk meg a kifáradási határ között, ahol pedig véges élettartam várható, de még lehet, hogy az is jó, mert ha nem kell valakinek 10 milliárd ciklus tudnia csak 100 000, akkor minek épít be az anyagba annyiszor több vasat, hogy az biztosan a belső terheléseket elkenje, és olyan kicsi feszültségekön üzemeljen, hogy a fáradási határra is jó legyen. Na ez a tartomány az, ami a kifáradás elmélet, mint olyan, mint egy újabb mérnöki tudománynak a kialakulásához vezetett. Ha már egy kicsit erről beszélek, akkor még egy érdekes példa erre, hogy amikor vőlerék ezt kitalálták, akkor ugye az volt a mondás, hogy rendben van, most már értjük, hogy mit csinálnak a fémek. De aztán voltak bizonyos emberek később, a második világháború után már, akik úgy gondolták, hogy akkor mindent tudunk a fémekről, tehát ez szerint a folyáshatár és a szakítószilárdság közötti tartományon is tudunk méretezni alkatrészt, mert azt látták, ha a folyáshatárig méretezzük az alkatrészt, akkor nagyon sok ciklus bír, sok 100 000, de vannak olyan alkalmazások, ahol nincs ennyire szükség, csak 10-20-30 000 ciklusra, tehát nincs szükség már megint a folyáshatár alatt maradni, hanem miért ne növelnénk egy kicsit följebb a feszültséget. A második világháború, tehát most egy repülő lehet repült 20-at, igen, így van. Ott azért mondjuk ki, nagyon sok mindent a világháborúnak köszönhetünk technikai szempontból, rengeteg mindenre fény derült akkor. Ez kicsit utána történt, ez a Comet repülőgép, ha valaki repülős területen mozog, ez egy nagyon-nagyon híres utasszállító repülőgép volt. A világ első sugárhajtású utasszállítója, a britek találták ki, ami már tömeggyártásban és légitársaságoknál üzemelt. Nagyon szép repülőgép volt egyébként az 40-es, 50-es évek. Látszik, ott van neki 4 hajtómű a szánytőben, és ő nagyon híres abból a szempontból, hogy őt még úgy méretezték először, főleg a Kaszniát, hogy hát Wöhler görbék alapján, és bátran elengedték folyáshatár fölé bizonyos helyeken a feszültséget. Alapvetően a ablak sarkoknál. És ez volt az olyan gép, ahol még úgy gondolták, hogy semmi probléma az, hogy éles sarkú ablakokat építünk be a repülőgépnek a törzsébe, mert az összes számítás azt igazolta a Wöhler alapján, hogy ez bőven bírni fogja. Na most ugye menet közben, hogy ez üzemelt, ugye hogy működik egy utasszállítógép, ha már elég nagy magasságon megy, ez már az volt, ez már túlnyomásos, tehát a belsejében ugye túlnyomást alakítottak ki, és ez minden repüléskor felépül, aztán amikor leszáll a gép, akkor kimegy belőle, tehát ez egy állandó ciklikus igénybevétel, és hát annyi van belőle, ahány repülés gyakorlatilag. És hát elkezdtek ezek a repülőgépek szétszakadni a levegőben, de darabjaira. De az ablakoknál? Hát akkor még nem tudták, csak azt, hogy miért van az, hogy folyamatosan esnek szét ezek a repcsik, és hát igen, utólagosan ugye minden egyes ilyen kivizsgálásnál azt találták, hogy mindig a repedések az ablak sarkokból indultak el, és gyakorlatilag ott, hogyha egy repedés kialakul, ugye a nyomás állandóan feszíti az egész kasznit belülről, ez egy ponton túl elég hamar
gyakorlatilag szétrobbantja a kasznit, tehát nem túl boldogok, akik benne ültek. És hát akkor jöttek rá, hogy folyáshatár fölött egész más törvényszerűségek szerint megy tönkre egy szerkezet, és ezt hívják kis ciklusú kifáradásnak, vagy LCF-nek, ami már ugye az angolból low cycle fatigue, abból jön, ami pedig már a képlékeny maradó alakváltozás, ami folyáshatár fölött megjelenik, annak a felhalmozódásával függ össze az, hogy milyen tönkremenettel fog történni. Alapvetően teljesen más típusú repedést okoz a HCF, tehát a folyáshatár alatti repedés, és teljesen más típusú repedést, törést tud okozni egy képlékeny alakváltozással egybefüggő repedés. Ez csak 2 példa volt arra, hogy bizonyos tudományterületek úgy tudtak kialakulni a mérnöki világban, hogy sajnos elég sok ember élete árán, de aztán ma már ott tartunk, hogy nem kell a legbiztosabbra menni, és nem kell, nem tudom én, fáradási határ elé 3-szoros tömeggel egy szerkezetet építeni, hanem tudunk ennél magabiztosabban is, hogy mondjam, növelni az ő terheléseit, de még mindig kontroll alatt tartjuk azt, hogy mikor fog ez az egész szerkezet tönkre menni. Szokták mondani viccesen, hogy amit az orvos földdel fedel hibát, ezt a mérnök biztonsági tényezővel. Hát a biztonsági tényező egy nagyon fontos dolog, de egyébként ez is nyomon követhető, a saját pályafutásom alatt is láttam több területen, hogy ha nem nagyon-nagyon-nagyon életkritikus iparágakban mozgunk, és mondjuk 2 alá, 2,5 alá nem mennek, na most ennél kritikusabb esetben a 3+ lenne mérvadó, van, ahol például energetikában, ahol tök mindegy, hogy 10 tonnával többet berakok abba a monstrumba, az oké. Na a repülés az egy külön világ, meg az űrhajózás, és ott viszont minden gram fájdalmas, mert drága, hasznos súlyból veszel, stb. Tehát elég hamar felismert, hogy a repülésben is lehet ilyen nagy biztonsági tényezőkkel dolgozni, csak akkor nem lesz eladható a termék. Olyan lesz, mint a méhecske, hogy amúgy hivatalosan a méhecske a testsúlya miatt nem tudna repülni, de mégis tud. Igen, csak a méhecskét nem mérnökök tervezték, úgyhogy valószínűleg ő ilyen szempontból jó. Vagy nem tudom, több helyen olvastam, hogy állítólag olyan nehéz a méhecske szárnyához képest, hogy amúgy hivatalosan nem kéne tudnia repülni. Hát ez biztos valami CFD. Pedig tud. Ezt az Ákost kérdezzétek. Majd az Ákost megkérdezem. Méhecskét még nem analizáltam ilyen szempontból. De visszatérve, amit mondasz, egy kicsit ezzel is hajózok erről a területre, csak hogy azért világos legyen. A biztonsági tényező az egy szükséges rossz vagy jó, mert azért nyugodtabban alszik a mérnök is, hogyha azért, amit kiszámolt, azt még elosztja valamennyivel. De azért azt érdemes tudni, hogy az olyan iparágakban, mint a repülés vagy az űrhajózás, ahol nagyon sok minden gram számít, ott már léteznek olyan algoritmusok, olyan számítási módszerek, ahol ténylegesen nem azt számolod ki, hogy jó vagy nem jó, vagy hogy ekkora biztonsági tényezővel még megfelel, ekkorával már nem, hanem figyelembe veszed azt, hogy nincs olyan a valóságban, hogy ekkora terhelésen mindig jó, ekkora terhelésen meg nem jó, illetve hát a fáradási határ alatt igen, de egyébként meg minden egyes eredmény egy sztochasztikus, na most megint csúnya szavakat használok, szóval valószínűségi változó, tehát minden paraméter, amivel te egy ilyen számolást megtáplálsz, akár a geometriája az alkatrésznek, akár bármelyik anyagparamétere, az üzemi körülmények, ezek változnak, sose ugyanannyi. Te kiszámolsz valamit, ami úgy lehet, hogy kb. Kilóra jó, de minden változik. És ez a minden változik dolgot, ezt nagyon szofisztikált matematikai meg tervezési módszerekkel figyelembe lehet venni, és a repülésben, űrhajózásban már sok esetben ezt csinálják. Tehát egész egyszerűen vannak olyan jelenségek, amik annyira ritkán fordulnak elő, ha alapértelmezetten úgy kezeljük, hogy mindig ott van, és mindig megtörténik, akkor egyszerűen nem lehet tömeget csökkenteni, hatalmas szerkezeteket kell csinálni. És akkor itt jön az a kompromisszum, hogy akkor, ha viszont figyelembe veszük azt, hogy ez csak akkor fordul elő, hogyha nagyon sok tényezőnek a legrosszabb együttállása van jelen, ezeket a legrosszabb együttállásokat tudjuk statisztikai módszerrel becsülni, hogy hány esetből hányszor állhat ez így elő, akkor úgynevezett valószínűségi módszerekkel ki tudsz számolni egy olyan valószínűséget, hogy 100-ból hányszor történhet az meg, hogy itt éppen minden együtt áll és baj lesz. És tehát azt tudom mondani, hogy 100-ból 90-szer nagyon jó lesz, 10-szer meg lehet, hogy nagyon így rossz. Van. Na most repülésben inkább azt mondanám, hogy 1 milliárdból egyszer történhet meg, de megtörténhet. Nem lehet, olyan nincs, hogy nem. És ezekben az iparágokban ma már olyan limit értékek vannak, olyan hatóságok által írt számok, ami nem azt mondja, hogy 2-es biztonsággal igazolt, hanem 1,4x10⁻⁹-en valószínűséget igazolj, hogy annál kisebb valószínűséggel fog ez megtörténni, és akkor jók vagyunk. Az első részben sokat beszéltél a kedvenc mérnöki, nem tudom, szerkezetedről, a sugárhajtóművekről. Miért tekinted a sugárhajtóművet a
mérnöki tervezés csúcsának? Jó a kérdés, köszönöm. Hát van olyan kolléga, aki azt mondja, hogy ez csak egy hangos cső, ami... Kályhacső, hogy Ákost idézem, igen. Meg ha apukámat idézem, szia apa, akkor ő meg azt, hogy mondja, elől szív, középen ég, hátul fúj. Tehát igazából semmi extra nincs benne. Megjegyzem, édesapám vadászpilóta volt, tehát elég sokat ült ilyen csövön. De hogy miért tekintem annak, leszámítva azt, hogy nekem a saját családi kötődésem is van ezekhez a szerkezetekhez, meg nekem a játszóterem az a katonai repülőtér volt. Érdekes gyerekkor lehetett. Hogy mondod, egyébként kicsit süket vagyok az egyik fülemre, pont ezért, mert elég sokat kellett ezeket közelről hallgassam. Mindig egy oldalasan álltál a repülőgép felé? Vagy? Nem, egyformán mind a két fülem rossz egyébként. Ja. De, a koromhoz képest szerintem nem vagyok még süket, de én kemény voltam annak idején, sose kértem fülvédőt. Wow. És hát ennek azért kicsit érzem a hátulütőjét most. És már koncertekre is úgy viszik a gyerekeket, hogy mindig kapnak ilyen nagy fülvédőt. Abszolút adom. Sokat változott a világ ilyen téren. Ez jogos, igen. Akartál valaha vadászpilóta lenni, mint édesapád? Hát ez egy jó kérdés, látod. Ugye én ott szocializálódtam a katonai repülőtéren, tehát maga a repülés romantikája is azért ugye, hogy megütött, és fura módon én nem is tudom, olyan gimnazista koromig, amíg még tényleg nem tudtam, hogy mi érdekel engem igazán, de tudtam, hogy valami ilyesmi. Egyszer csak olyan 15-16 éves koromban jött egy ilyen flash, hogy nem tudom, a Top Gun magazin az neked ismerőse, aki repülésben otthon van, az egyik akkoriban egy katonai szaklap volt, repüléssel foglalkozott, és nekem ez járt rendszeresen havi szinten, ugye. Hát apu is olvasta, meg ugye én is, és repülőgép maketteztem is, tehát én építettem rengeteg repülőgépet műanyagból. Én imádtam a repcsiket, tehát hogy csak nézni, hogy milyen szép, és mindig azon gondolkodtam, hogy nem menő már az, aki ilyet csinál, meg aki ezt kitalálja. És akkor oké, persze a jól betanított vadászpilóták azok majd elmondják, hogy milyen menő, meg milyen jó vele repülni, de hogy ő rajta ül valami, amit valakik megálmodtak, és ez szerintem tök menő. Főleg úgy, hogy azok a repcsik, amiken én szocializálódtam, azok még nem számítógép alatt születtek, hanem én úgy hívom őket, hogy ilyen művészek megálmodták. Azt, hogy utána persze mögé kell rakni, hogy kibírjon mindent, meg jól repüljön, meg elég gyors legyen, meg ne fogyasszon sokat, az egy külön történet, de ez valahol egy ilyen művészet, és 15 lehettem, amikor tisztán emlékszem a napra, apu éppen lent volt a nappaliba, lementem hozzá, hogy apu, figyelj, én nem akarok pilóta lenni, én repülőgépet akarok tervezni, ezt így mondtam neki. És hát akkor láttam, hogy kicsit elszontyolódott, mert ő még úgy számolt, hogy majd együtt repülünk géppárba, meg mit tudom én. És azon belül, bocsánat, még egy kicsit tovább vigyem a sztorit, a repülőgép önmagában egy tök menő dolog, de valamiért engem mindig az iszonyat nagy erő, ami a hátuljából jön ki, aki ilyet már hallott közelről, mindenkinek ajánlom, hogy menjen repülőnapra egyébként, mert ott elképesztően érezni azt az óriási erőt, ami ezekben a gépekben van, hogy szétszakad a dobhártyád, amikor a közeledben van egy ilyen. Na, engem ez az erő fogott meg, és azt mondtam, hogy ha lesz egyszer életemben esélyem bármilyen repülőgépgyár, vagy repüléssel kapcsolatos területen dolgozni, akkor én sugárhajtóművekkel szeretnék dolgozni, és igen, hát szerencsére ez végül is sikerült is. Még annyit szoktam viccesen mondani, hogy ugye manapság, főleg itt Magyarországon egy státuszszimbólum az autó, és főleg van az a korosztály, meg az a habitusú réteg, aki nagyon büszke arra, hogy milyen pimpelt és milyen erős 200-300-400 lóerős autócsodákkal jár. Az ilyeneknek szoktam mondani, hogy amit meg én terveztem, az 10 000-től 100 000 lóerőig terjed. Tehát az egy kicsit más, mint ez már kisebb ménes. Igen, az egy elég nagy ménes. Azon kívül, hogy az ilyen erős, és tényleg, hát láthatjuk, mindenki tudja, hogy nem tudom én, az óriás utasszállítókba 5-600 ember befér, 200 tonnás, és fel tud emelkedni, amikor még kicsit több mint 100 évvel ezelőtt állították komoly tudós emberek, hogy levegőnél nehezebb tárcsó, az évben nem fog tudni felemelkedni a levegőbe, és mégis itt járunk. Azt képest elég messze eljutottunk. Pontosan, és nem is nagy idő alatt. És önmagában még az a tény, ezt meg nem saját gondolat, egyszer még nem tudom, a fiatalabb, az idősebb korosztály talán még emlékszik, a Minden Tudás Egyeteme nevű formációra volt egy ilyen nyílt, mindenki számára szabadon elérhető előadássorozat, azt hiszem a BM-en, de több egyetemen is volt. És ott valamelyik alkalommal egy mérnökember, már nem tudom, hogy kicsoda, talán pont ilyen szilárdságos témában tartott előadást, én azt volt szerencsém megnézni, és teljesen tőlem függetlenül azt mondta, hogy mielőtt elkezdünk itt a részletekről beszélgetni, én fölvetítenék ide valamit a kivetítőre, és egy sugárhajtóművet, egy metszeti rajzot rakott fel egy sugárhajtóművel, és ugye megkérdezte a hallgatóságot, hogy ki tudja mi ez, meg nem tudom,
És, majd nagyon jelentkeztél, nem? Nem, én gyáva gyerek vagyok, én a hátsó sorban nyugodtan végighallgattam, meg én tudtam már mindent, amiről beszélni akar, úgyhogy nem akartam őt megszégyeníteni. És ő kezdte el, hogy ugye a laikusoknak, hogy ezt úgy képzeljék el ezt a csövet, ezt a szerkezetet, hogy ennek ott bent a legmelegebb pontjában, ahol ég, ott sokkal melegebb van, mint az őt körülvevő anyag olvadáspontja. És mégse folyik ki belőle semmi, és nem olvad szét. Na ezért ez az egyik legmenőbb dolog szerintem, meg szerintem is. És amúgy a hőmérsékleten kívül milyen más extremitásoknak kell megfelelni ennek a szerkezetnek? Mert ugye fönt van 10 kilométer magasan repülnek ezekkel a gépekkel, vagy a vadászpilóták nem tudom hány kilométer per órával csinálnak különböző bonyolultabb manővereket. Ugye ott nagyon sok G hat a szerkezetre. Egyébként hát az emberi test se feltétlen bírja ki ezeket az erőhatásokat. Igen, hát az emberi test egy más történet, de mondjuk ha csak a gépre koncentrálunk, akkor hát egy sugárhajtóműnek is azért nagyon sok alkatrésze van. Körülbelül 30 000 alkatrészből áll. Ennek a nagy része... Egy darab hajtómű? Igen. Egy nagy utasszállítónak. Utasszállítós. És ennek a jó nagy része... van mondjuk 4. Vagy 2 biztosan. 2 biztos. Ma már az a 4, az csak a nagyon nagyoknál. De hogy mit akartam ezzel mondani? Alapvetően egy autó is rengeteg alkatrészből áll, de mondjuk ott az alkatrészenek a 80%-a az ilyen-olyan műanyagklip, meg ilyen üléstartó, meg egyebek, ami oké, fontos, meg ergonomikus kell legyen, meg ki kell bírni a 120 kg emberi tömeget, de a sugárhajtóműben majdnem minden alkatrésznek komoly terhelést kell kiállnia, és ezeket tényleg mindenféle terhelés éri, de ezeken belül is vannak azért kevésbé kritikus, érzékeny, meg kritikus alkatrészek. Ezt egyébként a légügyi hatóság, az EASA, meg az FAA, ezek az amerikai, meg az európai légügyi hatóságok, ezeket minden hajtómű alkatrészbe csoportosítanak, és attól függően, hogy melyik csoportba tartozik, attól függően kell nagyon alaposan, vagy kevésbé alaposan kiértékelni az ő megfelelését. És ha most előveszünk egy kritikus alkatrészt mondjuk, ami tipikusan az égőtere a hajtóműnek, tehát az a belső ilyen össze-vissza hűtött lemezekből álló szerkezet, ahol ég belül a gáz, az ugye alapvetően az állandó magas hőmérséklet, meg annak az ingadozása miatt megy tönkre. Ehhez sose volt szerencsém az égőtérhez, de az égőtér mérnökök szerintem a tervezői a mai napig a művészek. Tehát azt a szerkezetet, ahol azt tervezed meg, hogy az a amúgy hidegnek számító 300 fokos levegő, ami ott bemegy, az hogy nyalja körbe ezt az egészet úgy, hogy egy ilyen védő filmréteget képezzen az 1500 fokos gáz meg a fém között, ez egy csoda. Tehát ők ezt tervezgetik. Nagyon vékony lemezekből mindenféle furatok, járatok vannak, és egy olyan relatíve hideg levegő, burok veszi ezt körbe, hogy azon belül tényleg éghet a sok ezer fokos forró gáz, nem fogja érezni az őt körülbelül fém. Ez önmagában egy különleges dolog. És akkor, ha ez mögé nézünk, akkor mögötte vannak ilyen tárcsák, amiken mindenféle lapátok vannak. Igen. Ezek a hajtómű üzemeléséhez fontosak. Nem is annyira ezek állítják elő a tolóerőt, hanem ezek állítják elő azt az extra energiát, amivel forgásban tartjuk az egész szerkezetet. És hát ezeknek a tárcsái, ezeket meg úgy kell elképzelni, hogy több száz fokon üzemelnek, és a legnagyobb fordulatszámon, ha jól emlékszem, akkor olyan erő húzza őket, ugye a lapátokból jövő, meg a saját forgásukból jövő centrifugális erőben, ami a 30-valahány double-decker busz együttes tömege rántja őt szét, és miközben az egésznek az átmérője az ilyen fél méter körülbelül, vagy talán kicsit nagyobb. Tehát egy ilyen teljesen kikönnyített fém henger, tárcsa, az óriási hőmérséklet, annak az ingadozása és a 30x darab double-decker busz együttes terhelését kell 20-30-40-50 éven keresztül gond nélkül elviselnie. Úgyhogy még amit mondani akartam ezzel kapcsolatban, hogy ezek, most én egy tárcsát hozok fel példának, ennek a tönkremenetelére felkészülni, főleg egy olyan iparágban, mint itt, ahol az emberélet az első, és itt nincs kísérletezésnek helye, meg nincs kb. Jó lesz, meg jó van az úgy megoldás, hanem itt tényleg mindent végig kell gondolni. Itt gyakorlatilag tönkremenetelek sorozatára, mindenféle üzemállapotra, amiben tönkre mehet, fel kell készíteni egy ilyen tárcsát. Most mondok néhány példát. Az egyik legalapabb tönkremeneteli mód ezeket úgy hívjuk a tönkremeneteli módok, hogy hogyan adja meg magát, hogy hogyan veszti el a funkcióját az alkatrész. Nyilván lehet őket kategórizálni, ha kellő számosságú történik belőle. És a legrosszabb az, hogy egy ilyen nagyon komplex terhelésű alkatrésznél ezek együtt vannak jelen. És az még rosszabb, amikor ezek még egymással is össze dolgoznak idézőjelbe, szóval sok mindenre kell gondolni. De például egy ilyen tárcsánál a felszállás, ezt így mindenkinek mondom, azt hiszem az első 5 perc, az kritikus.
Ha azt túléli a repülőgép, akkor nagyon nagy valószínűleg nagy baj már nem lesz. Már amikor elindul, és elindul kapod azt a lökést. Utána körülbelül 5 percig egy elég nagy fordulatszámon megy a hajtómű, és ott történhet több meddig eléri a repülési magasságot, tehát ezt a 10 kilométer körüli. Ez a take-off climb, tehát a felszállás és az emelkedés fázisa. Ez alatt egy magasabb fordulatszámon üzemel a hajtómű, és ilyenkor, ilyen-olyan okokból, most abban nem megyek bele, miért ez túlpörgetés helyzete állhat fönn, hogy valamilyen oknál fogva ezek a tárcsák, ezek a tervezetnél nagyobb sebességen kezdenek el forogni. És ezt nem szeretjük, mert ha gyorsabban forogsz, mint kéne, akkor a centrifugális erő az ráadásul nem csak, azt hiszem, négyzetesen arányos, hanem hirtelen 128 kezdi el mondjuk húzni, és hát akármennyire is szeretnék biztonságot berakni ezekbe a szerkezetekbe, azért mindennek van határa. Ettől azért félünk nagyon, mert hogyha egy ilyen tárcsa az túlpörgetés üzemmódban megy tönkre, akkor ő nem elreped, aztán ledobja valamiét, hanem szétrobban. Tehát gyakorlatilag az egy robbanás. Igen. És ezeknek a tárcsáknak a darabjai, ezek úgy mennek át egy repülőgép törzsén, mint kés a vajon simán, de egy ott ülő ember fején is, tehát hogy ez nincs ebbe akadály. Úgyhogy ha esetleg leültök, akkor ne szárnyhoz üljetek, mert ott forognak a szárny alatt ezek a tárcsák. Szóval ez a túlpörgetés. Vannak ilyen zónák, hogy hova kell ülni hát, a repülőn, hogy túlpörgetéstől félsz, akkor ne ülj egy vonalba a hajtóművel, mert ugye a hajtóművel forognak ezek a tárcsák, ugye oldalirányba fog. Annak a síkjába fogja kidobni. És ha szerencséd van, akkor elfelé dobja, ha nincs szerencséd, akkor törzs felé dobja. Van is erre példa. Egy ilyen eset történt, a repülőgép nyugodtan leszállt, mert egy hajtóművel le tudott szállni, de az egyik tárcsadarab az így kiállt a törzsből, beleállt, és úgy ott volt. Tehát, hogy egy másik meg átrepült rajta. Tehát, hogy ilyenek vannak. Szerintem ezzel is már foglalkoznak, hogy ez milyen síkba repül ki ez a tárcsa. Tehát van ez a túlpörgetés, amikor szétszakad. Gyorsan kell menni, hogy amíg szétrobbant, te már lehagyjad. Hát szerintem ilyet meg a Concorde se tudod, de igen, ez jó ötlet, ezt esetleg majd a hajtóműgyártóknak dob be hogy erre gondoltak-e már, hogy gyorsan menjenek. Pontosan. Úgyhogy ez egy nagyon veszélyes üzemmód, és erre 2 sztorim van, hogy sajnos az élet ilyeneket tudott hozni. Az egyik egyébként érdekes, mert végül kiderült, hogy nem ez volt a probléma, csak hogy azt is érdemes ilyenkor látni, hogy mennyi minden összefügg mindennel. De akkor kezdek a kicsit egyszerűbbe. Az nem is repülőgép, hanem energetika, de azt kedves hallgatók, nézőknek is tudni kell, hogy nagyon hasonló gépek vannak az erőművekben is, ezek úgynevezett gőzturbinák. Ezek szerkezetre ugyanúgy működik, mint egy repülőgép hajtómű, egy nagy tengelyen vannak mindenféle lapátok, és csak azt nem forró égésgáz, hanem forró gőz hajtja meg. Ott is történik ilyen helyzet, hogy a forgatás sebességét nem viseli el valamilyen oknál fogva ez a tengely, csak ott azt kell tudni, hogy a legnagyobb gőzturbinák, amik már nagyon a végén vannak a folyamatnak, és nagyon nagy faj térfogatú gőzt kell átvezessék, azok olyan hatalmasak, hogy nem tudom én, 2-3 méter magas egy lapátjuk. Az egész tengelyen 8-12 méter hosszú egybekovácsolt 120-140 tonnás vasdarab, és ennél történt egy eset valahol Németországban, hogy valamilyen oknál fogva kirepült egy lapátja, ez a hátsó nagy, és hát ez a lapát ez az erőmű területén kívül találták meg egy szántásban, tehát gyakorlatilag ekkora energia van ezekben a szerkezetekben. Hát egy lapát is akkor több tonna volt, nem? Hogyne. Hát most nem tudom, de valószínűleg igen, ha 140 tonnás a tenger, igen, így van, és ugye ebből van az utolsó fokozatban nem tudom én 20-30, amikor forognak rajta. Nagyságrendben ezek jóval nagyobb vasdarabok, de ugyanez az elv. Még az vicces, dolgoztam ebbe az iparba is, már erre is készülnek a mérnökök, hogyha ez bekövetkezne, akkor legalább próbáljuk meg a turbinateremben belül tartani azt a kirepülő lapátot. Itt ebben esetben nem sikerült, gyakorlatilag átrepült az egész házon. És vicces az elnevezése ennek a méretezésnek, ezt úgy hívják angolul, hogy missile analysis, tehát rakéta-analízis. Valószínűleg nem véletlenül. Így hívják. Úgyhogy óriási energiák vannak ebbe, igazából ezt akartam mondani. A másik sztori az, aki a Légikatasztrófák nevű filmsorozatot követte, az találkozhatott is vele, ez a Qantas nevű ausztrál légitársaságnak a A380-as óriás utasszállítójával történt. Az történt a repülőgéppel, hogy nem tudták még miért, de valamilyen oknál fogva az egyik ilyen nagynyomású tárcsája, amiről eddig meséltem, ez gyakorlatilag szétrobbant, az is ott szétrobbantotta a hajtóművet, le kellett állítani, de ugyanak van 4 annak a gépnek, tehát 3-mal még le tudtak biztonsággal szállni. Ez a hajtómű rész a történetnek, a másik fel a történetnek egyébként az, hogy amikor ezzel a géppel le akart szállni, ugye kényszerleszállást hajtott végre a pilóta, akkor valami kis reptéren tudtak csak leszállni, ami viszonylag közel volt, és egy vadászpilóta volt a pilótája a repülőgépnek, aki betáplálták a komputerbe, hogy ilyen-olyan paraméterekkel, ilyen hosszú kifutóra akarnak leszállni, és a komputer kiadott valami
sebességeket, meg beállítást, hogy kell leszállni, és a pilóta azt nem hitte neki el, mert olyan érzései voltak, vagy a saját korábbi rutinjában, hogy ezzel a géppel így nem lehet leszállni ezen a kifutópályán, és ő felülbírálta saját maga, és méterekkel a pálya vége előtt meg tudtak állni. Wow. Ha hallgatnak a számítógépre, akkor nem sikerül. Tehát 3 hajtóművel akkor letették így a gépet. Így van, és hát ez például egy ilyen esemény volt, hogy történik valami, és egy teljesen más hibára is fény, de itt rosszul volt igazából az egész algoritmus kódolva, ami szerint a számítógép megmondta volna a pilótának, hogy mit csináljon. A hajtóműre visszatérve pedig ez is egy érdekes példa, hogy igazából mi történt. Ugye ezek aztán hónapokon keresztül ilyenkor a megfelelő hatóságok elkezdik kivizsgálni a történteket, és a tárcsa tervező, meg a tárcsa túlélésért felelős mérnökök, akik az én kollégáim voltak, ezeket 2 hétre bezárták étlenszomban egy szobába, és ki se voltak engedve, addig kellett nekik ott az összes adat alapján hát körülbelül kutatni, és a vicces az, hogy kiderült minden mást is, minden érintett az alkatrész közelében lévő többi alkatrésznek a felelős embereit is előszedték, és végül kiderült, hogy ennek a tárcsának a közelében volt egy nagynyomású olajvezeték, ami a tárcsának a csapágyazását kenni olajja, ezeket nagynyomású olajjal kell kenni ezeket a különleges csapágyakat, és ebbe a vezetékben, nem tudom, ilyen centi átmérőjű, a furat, amiben az olaj ment, az egy picit nem volt központos, nem tudom, egy 1/10 mm-rel a középpontjától el volt a furat, nem volt rendesen legyártva. És ott értelemszerűen egy kicsit vékonyabb lett a fala, mint ahogy azt tervezték, és ez a vékony fal oda vezetett, hogy a benne lévő forró nagynyomású olaj egyszer csak átpukkantotta, és elkezdett kispiccelni a forró olaj, ami ráspriccelt a turbina tárcsára, ami aztán szépen emiatt elkezdett elolvadni, és azért robbant szét, mert elvesztette egy jó nagy darabját ebből az oknál fogva, hogy mert ugye a forró olaj ott érintkezett a forró gázzal, és begyulladt, és elkezdett égni a tárcsa, és elolvadt egy része. És a vicces az, hogy tehát látható, hogy történik egy eset, előszednek valakiket, akik valószínűleg tűnnek, hogy ők tehetnek róla, kiderült, hogy nem ők tehetnek róla, mert ők már csak a következménye ennek, tehát egy vezetékgyártási probléma volt a gond, de ha már előszedték a kollégáimat, ők azért lépésről lépésre végigmentek a teljes folyamaton, hogy miket számoltak ki, hogyan, és egyébként kiderült, hogy teljesen más üzemállapotokra számolták azt a tárcsát, mint amit a valóságban látott, tehát akik tőlük kapták a input adatot, hogy ezt fogja csinálni a hajtómű, az sem volt igaz. Tehát ilyenkor egy csomó mindenki jön a fiókból egyébként. Történet. Igen, akkor felül kellett vizsgálni elég komolyan az egésznek a folyamatát. Pontosan, és nagyon sok módosítást eredményezett ez. Honnan volt nektek adatotok erre? Vagy a kollégáidnak, hogy ilyen szinten vissza tudják fejteni? Hát ugye ezek emberélettel összefüggő, nagyon bonyolult alkatrészek, ezek annyira minőségbiztosított rendszerben történik itt a teljes tervezési gyártási folyamat, hogy az utolsó papírfecnék, nem is papír alapon történnek, ugye ezek a megfelelő online rendszerekben van minden eltárolva, a tervezés minden lépése dokumentált, a megfelelő helyen el van tárolva, ezeknek a hajtóműveknek van egy ilyen teljes életciklusa van, amikor a hajtóművet megtervezed, teszteled, legyártod, utána még az üzem közben rengeteg információt gyűjtesz be, hogy visszajelzést kapjál az eredeti ötleteidről, mert ez pont az a termék, ahol minden attól függ, hogy kint majd a pilóta meg a kinti üzemi körülmények mit csinálnak a hajtóművel, nem lehet 100%-ra előre. Még úgy is, hogy ennek a cégnek 50-60 év tapasztalata van sugárhajtóművekben, és mindig tudnak meglepetések történni, és ez az információ áradat, ez a teljes terméknek az életciklus menedzsment folyamatának a része, ami mind rengeteg adattárolással. Tulajdonképpen akkor meg lehet mondani, hogy ebben a gépben ezt az alkatrészt XY tervezte, Z gyártotta, ekkor innen jött az alapanyag hozzá, így tehát van. Minden adatot eltárolnak. És ez azért is kell, mert különben a EASA vagy az FAA nem fog típus alkalmassági engedélyt adni a hajtóműnek. Ők az nem tudom én hány 100 000 oldalas dokumentációnak minden részét látni és tudni akarják, hiszen ez a repülőgépnek a legkritikusabb eleme. Nem csak ez, de ha ezzel baj van, akkor mindennel baj van. Mégis amúgy, hogyha megnézzük, kerestem egyébként statisztikát hozzá, hogy a repülőgép a legbiztonságosabb közlekedési mód. Én nem vagyok meglepve. Bármilyen témában felmerül a repülés veszélyessége, bárki beszélget róla. Tehát repülő, utána a vasút, nem tudom, talán a hajó, buszhajó, tehát a tömegközlekedés elsősorban. És számokat tudsz mondani, hogy mekkora eltérés? Mennyire a legbiztonságosabb a repülőgép? Hát olyan statisztikát találtam, hogyha 1 milliárd utas kilométerre vetítve hány haláleset van.
tehát az adott eszköz hány milliárd kilométert tesz meg, és mondjuk még autónál ez 3 halálesetet jelent 1 milliárd kilométerenként, addig repülőnél ez kisebb, mint 0,1. Egy nagyságrendben lehet, hogy 2. Hát inkább 2. Aha. Én a 3 meg vagyok lepődve, azt hittem autóknál, ez még sokkal rosszabb, hogyha ilyen milliárd sokan vezetnek balesetmentesen. Jó, Szerintem a média fújja fel sokszor a baleseteket. Igen, persze, sokkal kevesebb. A halálos balesetre gondolok. Ja, halálos, tehát, hogy most baleset azért sokkal több van. Meg az autók biztonság is az évről évre jobb, tehát ezt látjuk, igen, hogy ott is mennyi mindent beépítenek, de egyébként... De mondjuk egy motorkerékpárnál már ez a halálesetek száma mondjuk 100. Okay. Tehát ott még van egy egész nagyságrendnyi ugrás az autós 3-ashoz képest fölfele. Megvan az a faktor, hogy ha ott baj van, akkor az... Hát nincsen bukótér, ami megvéd, vagy... Meg valószínűleg, aki motorozik, az azért motorozik, hogy jó, gyorsan menjen vele, úgyhogy ott meg nincs az a megoldás. De én nem vagyok meglepve, mert ugye itt is arról van szó, hogy ha történik egy baj, akkor az nagyot szól, mert hát mindenkit érdekel. Ez olyan pillangó hatás, nem? Hogy egy icipici, mint az előbb mondtad, hogy a furatot rosszul tették rá az alkatrészre, és hogy okozott? Konkrétan majdnem ott maradt egy repülőgép. Igen, de egyébként ez biztos vagyok, hogyha visszanéznéd az elmúlt, nem tudom én, 50 év statisztikáját, akkor azért nagyon rossz értékről indult annak idején, tehát rengeteg katasztrófa, vagy egy repülőgépnél az a baj, hogyha baleset van, már abban is vannak halálos áldozatok. Tehát katasztrófának akkor nevezik, ha nem tudom, utasoknak hány százaléka meghal, de nagyon kevés olyan eset van, hogy mindig mindenki túlélje, már csak azért is, mert nagyon nagy mennyiségű ember ugye van jelen egy ilyen utasszállítónál. De ez annak az eredménye például, hogy az elmúlt 20-30 évben mindig, amikor történik valami, amire addig nem gondoltunk, erre a hatóságok reagálnak, és kötelezővé tesznek a mérnökök számára egy újabb algoritmus kidolgozását, ami még arra is felkészíti az embereket. Tehát még egy példám van ehhez, szintén egy ilyen újabb tönkremeneteli mód, egy ilyen tárcsánál, ez az úgynevezett öntési zárványoknak a problémája. Egyébként ez szintén megvan körülbelül hasonló módon a gőzturbináknál is. De az a lényeg, hogy azt kell elképzelni, hogy ezeket az anyagokat alapvetően az előgyártmányt, amiből a tárcsát kimunkálják, ezt öntik valamilyen szuperfémeknél, mondjuk amiről most konkrétan beszélek, ez titán. Tehát nem acél, nem titán. Ez titán, aztán ennél sokkal jobban igénybe vettek. Igen, titán ötvözet, de egyébként manapság már a nagyon-nagyon-nagyon modernek, azokat már nem is öntik, hanem porkohászattal csinálják, és azok ilyen nikkelbázisú, abszolút hiper-szuper ötvözetek, azokat már óriási nyomás alatt a por alapon összepréselik, és abból lesz a tárcsa. Mint egy gyógyszergyártás, nem? Igen. Erről van szó. Nem tudom milyen okban. Csak egy kicsit nagyobb volumenben. Igen, egy kicsit nagyobb nyomás és hőmérséklet. A fémport összenyomják, és akkor összehevítik, és igen, ezt ugye színterezésnek hívják. Ez egyébként ismert technika forgógépeknél már jó ideje, csak itt már nem tudom pontosan milyen oknál fogva, annyira speciális összetétel van ezeknek az ötvözeteknek, hogy valamiért már nem is jöhet szóba más. Tehát annyira sőt, még egy jó példa ezeknek a teherbírására, hogy amikor ezt a porkohászattal gyártott, tehát színterezett szuperötvezeteket elkezdték bevezetni, ugye ebből préselnek valamit, amit azért még esztergával vagy maróval még ugye olyan formára kell hozni. Hát gyakorlatilag ezek az új generációs anyagok, ezek a klasszikus maró fejeket, meg eszterga késeket össze-vissza tördelték. Egyszerűen nem lehetett azon a hőmérsékletet tartani, ahol megszoktuk, nem tudom én, tényleg közel szobahőmérsékleten megmunkálni ezeket. Ezeknél vannak olyanok, amiket már ilyen 200 fok fölé kell hevíteni, hogy egyáltalán a kés megbirkózzon vele. Tehát. De régen, mondjuk amikor még titánból voltak ezek, ma már egyébként csak a leghidegebb részei vannak titánból, tehát az is vicces, hogy a titán, mint olyan, az mindenki ugye a fejéhez, úristen, az biztosan olyan a hiperkülönleges szuper fém. A fémek csúcsa, nem? Igen, meg ugye repülőgépeket titánborításból. De nem a titán, ami nagyon nehéz? Az egy nagyon könnyű. Az könnyű fajta. Akkor igen, most nagyon hőálló. Hát az ólom ugye az nagyon nehéz. De nem őre gondoltam. Egyébként a többi fém az körülbelül azonos, hogy az alumínium meg a titán az, ami könnyebb, de hogy nem tudom, ha valaki, aki szintén repülőgép őrült, nem tudom, hallott már a Blackbird nevezetű szuper kémrepülőgép. Egy ilyen fekete színű, igen, ilyen hosszú nyakú kígyóra emlékeztet az eleje. Abban az egész gép titánból volt gyártva, azért, mert olyan nagy sebességű, 3-szoros hangsebességgel repült, hogy felizzott az egész Ez nem teste. Az, amelyik a radaron nem látszott? De, és még a radaron se látszott, igen. És ilyen 400 fok körül melegedett föl, és ahhoz már nem volt jó a klasszikus, igen, duralumínium. És innen jön valószínűleg az a misztérium, hogy a titán micsoda szuperanyag. De sugárhajtóműben már túl vagyunk rajta 40 éve, tehát már rég nem ezt használják, hanem ennél sokkal komolyabb anyagokat, ezeket a
porkohászatiakat, amiket egyébként megjegyzem, iszonyat nagy meló és pénz ezeket kifejleszteni. Kb. 10-15-20 év egy ilyen újabb ötvezetet kitalálni a fém tudósoknak, és annyi pénzt tölnek ebbe bele, nekem is volt szerencsém ilyen fémmel dolgozni, ami az adott kormánynak a tulajdona. Tehát azt a fajta fémötvezetet eladni, elvinni abban az országból nem lehet. Vagy csak különleges engedélyekkel, mert annyira akkora nagy pénz és potenciál van ezekben, hogy ez ipari titok a mai napig. Tehát, na de a történetre visszatérve röviden, hogy a titán akkoriban, mikor még ez nagyon alapanyaga volt a hajtóműveknek, ezeket a tárcsa előgyártmányait öntik. És az olvadt titán, amikor még olvadt állapotban van, ebbe mindenféle légzárványok, buborékok tudnak még lenni. Hát ez is egy folyadékszerű állapotban van, amikor ugye felolvasztják. És kitaláltak erre ilyen módszereket, hogy beteszik valamilyen közel vákuumba lévő kamrába, és akkor egészen a vákuum kiszívja belőle ugye ezeket a buborékokat, csak várni kell elég időt. És akkoriban de várj ezt még úgy, hogy olvadt állapotban persze, van a fém, még és az akkor még gyorsan levákuumozzák. Így van ennek egy technikája. És hát ez ugye 70-es évekről beszélünk, most akkor ez egy teljesen bevett dolog volt. Az is bevett dolog volt a légügyi hatóság előírása szerint, hogy 2-szer kell ezt megcsinálni, tehát egyszer felolvad, kivákumozod, megszilárdul, még egyszer felolvasztod, még egyszer kivákumozod, hogy biztosan kimenjen belőle minden. De és addig a formában marad. Hát akkor talán még nincs is formában, hanem csak valami tömb, amit aztán újra felolvasztanak, és tehát akkor még nincs is formára alakítva, csak hogy a alapfémből kimenjen minden. Azt hittem, hogy már a kiöntött nem, utána lesz abból alkatrész. Nem. Akkor ezek ilyen bugák még akkor, ugye, amit olvaszgatnak. És ez szabály szerint így történt, ezt be is szerelték akkoriba egy DC-10-es széles törzsű utasszállítóba. Ez egy olyan repülőgép, aminek van egy hajtóműve a farok részébe is középen. Hát ismételten a dolgok együttállása, meg azt, hogy mennyi mindenre oda kell figyelni. Ezt a tárcsát 2-szer vákuumozták, hogy ezt előírták, de ha marad benne zárvány, aminek akkor úgy ítélték meg, hogy 0 a valószínűség, hogy ennyi után megtörténjen. Vagy 0,000. Igen, vagy nem tudom hány milliárdhoz. Egy a hány milliárdhoz. Tehát minden szabály szerint csináltak, nem volt ez semmi probléma. Ha marad benne zárvány, akkor sajnos a titán olyan anyag, ez már inkább ilyen öntészeti tudomány, hogy a légzárvány körül, amikor kikristályosodik, tehát megszilárdul az egész fémtömb, akkor körülötte a légzárvány körül valamiért egy másfajta struktúrába kristályosodik ki és akörül annyira érzékenyen kristályosodik ki ez a titán, hogy egy másfajta kristályszerkezet alakul ki az ilyen anyaghibák körül, ezt alfa kristályszerkezetnek hívják, és egyébként a béta az, amit szeretünk. Ezt úgy is hívják, hogy hard alpha anomaly, vagy inclusion, ez az angol neve, és azért hívják hard alphának, mert ez iszonyatosan rideg az abban a fajta formájában. Várj, a rideget még nem definiáltad. Ja, bocsánat, tehát a rideg az olyan, mint az üveg. Ez így egyszerű. Tehát lényeg az, hogy nagyon kemény, de nagyon kis deformáció hatására törik. Tehát elég egy kicsit is hajlik. Nem deformálódik, vagy lehajlik, hanem azonnal ő nem tud. Ugye a két véglet az üveg, a másik meg mondjuk a gyurma. A gyurmával bármit csinálsz, nyújthatod, sose fog elszakadni, az üveget elég egy kicsit megkongatni, és ugye már eltörik. A fém az a kettő között van valahol. Nevezzük így. Igen. Viszont alfa fázisban nagyon üvegszerű, ami azt eredményezi üzem közben, hogy már az első beüzemeléskor ez a kis pici buborék benne összeomlik, és gyakorlatilag egy luk lesz. Tehát ő nagyon hamar megadja magát, eltörik, és lesz egy luk, amire nem számítunk. Tehát ugye azt mondtuk, hogy ez nem fordulhat elő. De ha előfordulhat, még akkor sincs nagy baj akkor, hogyha ez a luk a tárcsának olyan részén van, ami olyan nagyon nagy terheléseket nem lát, mert azért minden alkatrésznek vannak olyan pontjai, amiket jobban terhel a külső terhelés, valamit nem. És ennek a tárcsának konkrétan a teljes térfogatát tekintve egy pár százaléknyi hely volt, ami nagyon kritikus. Na ez pont beleesett abban a nagyon kritikus zónába, ez a buborék, és ami még viccesebb, csak hogy megint kiderüljön, hogy mennyi mindenre kell gondolni, ezt a tárcsát még bekerül a repülőgépbe, legalább 3-szor, de lehet, hogy 4-szer, én olvastam a teljes riportot a szerencsétlenségről, megultrahangozzák, pont azért, hogy minden ilyen hibát lássanak. De, mint kiderült, ez is utólag lett világos a mérnökök számára, ezt a tárcsát előtte megsörétezik, a sörétezés azt jelenti, hogy hát gyakorlatilag ilyen pisztolysörétekkel megsorozzák, szétlövik a felületét azért, hogy nagyon kemény legyen. Ezek a kis pici golyócskák, ezek benyomják a felületét, és csinálnak egy olyan zónát, olyan kérget a felületén, amitől ellenállóbb lesz mindenféle repedéseknek. Érdekes egy felületkezelés, de... Ez a repülésbe abszolút bevett. Ezt úgy hívják, hogy shot peening angolul, sörétezés, meg turbinatárcsáknál is van, tényleg szétlövik. Ma már annál van egy jobb megoldás, beteszik egy nagy vödörbe, ami tele van ilyen nagyon kemény fém
golyókkal, és mint az őrült rázzák. És akkor azt szépen elkezdi szétkeményíteni. Tehát a cél az volt, hogy keményebb legyen. De ezzel azt is elérték, hogy a shotpinninget felület alá közvetlenül nem lát be az ultrahang, mert annyira összetömöríti a felületet. Annyira kemény, hogy... Igen, hogy egyszerűen az ultrahang azt nem látja. És a hiba pont abban a zónában volt, amit az ultrahang se látott. Talán röntgennel lehetett volna látni. Nagyon költséges lenne az vizsgálat. De röntgen meg egyszerűen ez nem volt előírás. Az egy költséges berendezés. Na hát ez nem derült ki, beépítették a említett repülőgépbe, és hogy még a láncolatokat tovább kövessük, az, hogy egy 3 hajtóműves repülőgépnél egy hajtóművel bármi történik, az semmi. Azzal még az a repülőgép gond nélkül le tudna szállni. Főleg ugye itt hátul van, de te erről beszéltél, hogy a hátsóval... Igen, a hátsóval történt, ugye neki a szárnyán van még egy-egy. Tehát még mindig azt mondanád, hogy jó, ezek még mindig, már nulla az esély, hogy ezek megtörténjenek, de még mindig oké, törjön el, romoljon el a hajtómű, tök mindegy, még a maradékkal ez megtörténhet. Na hát, ahogy az lenni szokott, ez a hajtómű menet közben egyszer csak eldurrant, egyik tárcsája, amiben ez a zárvány volt, és ez a hajtómű úgy durrant szét, hogy a szétrepülő társadarabok mind a 3 hidraulika vezetéket átvágták. Innentől kezdve viszont már lett egy repülőgéped, aminek üzemel 2 hajtóművel, de nem üzemel egy kormánya sem, mert minden hidraulika olaj elfolyt. Ugye 3 redundáns rendszer van minden repülőgépben, ez mind a 3-at tönkretette. És onnantól kezdve maradtak a pilóták 2 darab hajtóművel, tehát 2 gázkarral, amivel valahogy le kellett volna szállni ezzel a repcsővel. Jó, hogy még a szárnyon se tudta állítani azt, hogy lejjebb nem, a hidraulika rendszer az vezére minden kormánylapot, és minden elszállt, minden kormányzás. Csak a 2 hajtómű Csak a 2 hajtómű, meg az aszimmetrikus gázkar változtatással lehetett, de hát erre nincsenek a pilóták kiképezve, és gyakorlatilag az esélye majdnem 0 volt, hogy ezzel le lehet szállni. Aznap éppen volt egy szabadnapos pilóta a fedélzeten, akinek az esemény után hallottak az utasok egy hatalmas csattanást, de aztán ugye csöndben maradt mindenki, hogy nem akartak pánikot kelteni a gépen. Szóltak csöndben ennek a pilótának, hogy gyere már be a fülkében, van egy kis problémánk, segíts már nekünk. És akkor 4 pilóta próbált küszködni a géppel. Na a lényeg az a történetben, hogy egy Sioux City nevű kis városka volt épp a környékön, ami volt egy pici reptér, és azt mondták, hogy hát nincs más választás, ezt a gépet itt azonnal valahogy le kell tenni. És tényleg elkezdtek a hajtóművekkel úgy játszani, hogy ez a gép az ilyen spirálba elkezdett szépen lefele ereszkedni. Így. Hát körülbelül igen, ez egy nagyon jó dokumentált esemény. Igen. És a legviccesebb az, hogy ezzel a géppel végül le tudtak szállni, a gép leszálláskor ketté tört, a pilóta fülkerész az egy darabként szakadt le, és gyakorlatilag az mentette meg a pilótákat, mert az egy külön úton kezdett el csúszni, és ők szinte érsértetlenül megúszták, és nem tudom, 200-valahány utasnak a nagy része az a becsapódástól nem halt meg, de mivel ez egy pici reptér volt, és nem volt felkészülve egy ekkora gépnek a tűz esetére, a helyi tűzoltóság, az utasok nagy része benne égett, abba haltak bele, nem abba, hogy a gép földet ért. Tehát így is egy ilyen... berobbant a hajtómű. Persze, mindenki így volt, ketté szakadt a törzse a repülőgépnek. Sokkal nagyobb sebességgel, meg rossz szögben érkezett, de nem tudtak mit csinálni a pilóták, örültek, hogy valamennyire azért le tudnak vele szállni. És hát ez egy olyan eset, hogy látható, hogy mennyi minden együtt volt, hogy ez megtörténjen, és meg tud történni. Tehát ezek azok a dolgok, amire egyszerűen ameddig repülés létezik, biztos, hogy fognak még mindig váratlan dolgok történni. És még annyit erről a történetről, hogy aztán, amikor ezt az egészet kikutatták, vagy úgy rekonstruálták a illetékesek, nagyon profi ezen a gépen, nem tudom hány ezer repülőórás profi pilótákkal szimulátorban próbálták el, hogy mit tehettek volna másképp a pilóták. Ez pontosan így van, ezt több helyről hallottam. Ezzel a géppel utána soha senki nem bírt leszállni. Minden pilóta lezuhant vele. Egyszerűen nem tudták úgy megoldani szimulátorban, hogy ebből értelmes leszállás legyen. Egyetlen egyszer sikerült ennek a 4 embernek. Egyébként szabály szerint ennek a gépnek le kellett volna zuhannia. Ha már sok minden csodák. Szerencsétlen történt egymás után, legalább az emberi faktor itt éppen hogy segített. De hogy konklúzióra jussunk ennek kapcsán, például ez egy olyan esemény volt, amikor a légügyi hatóság azt mondta, hogy na jó van gyerekek, akkor mégse elég biztonságos az, amit eddig gondoltunk, ezért ezekre a titán alkatrészekre mostantól 3-szoros légtelenítést kell alkalmazni, és még a inspekcióra, az ultrahangos vizsgálatra is valami szigorításokat bevezettek, hogy ez többet ne fordulhasson elő, és egyébként ez a 80-as években történt. A 80-as években egy teljesen új szabálymódosítás történt, és ami még minket, mérnököket kötelez a történetet, hogy azóta kötelező minden egyes tárcsára úgynevezett zárvány szimulációt is végezni. Ki kell számolnunk, hogy mi történik, ha van benne egy zárvány, és az elkezd, mint egy repedés nőni. És itt van az a példa, amit mondtam korábban, hogyha ezt a klasszikus módszerekkel kéne ellenőrizni, hogy ott az a zárvány, és az mindig végigmegy, és mindig eltöri a tárcsát, akkor 10-szer ekkora tárcsákat kéne tervezni, hanem a módszer lényege az, hogy minden bemenő paraméternek
csak a valószínűségi viselkedését nézem, és akkor történik igazán baj, ha minden a legrosszabb együttállásban van. De olyan nincs, hogy mindig minden a legrosszabb együttállásban vagy csak nem tudom, milliárdból egyszer. És a hatóság ebben a számításban azt kéri, hogy minden kritikus alkatrészre számítsuk ezt a valószínűséget végig, talán figyeljük azt is, hogy melyik alkatrész melyikkel van kapcsolatban, ezeknek az eredő valószínűségét is ki kell számolni, és a végén pedig az egész hajtóműre egy darab túlélési valószínűségértéket kell megadni ezzel a sok számítás sorozattal, ahol azt mondom, hogy igen, ebbe a konfigurációba, ezekkel a feltételezésekkel 1,9 milliárdhoz, hogy ezzel történhet bármi. Na és ez a szám az, ami érdekes, mert az, hogy ezt mihez hasonlítjuk, az dönti el a hatóság, és a hatóságnak ez a döntése viszont viszonylag politika. Tehát, hogy ez változik sokszor. Ez is egy példa arra, hogy amikor a mérnök már azt hisz, hogy mindenre gondolt, akkor tud egy olyan szenárió kialakulni, ami ráébreszt, hogy nem gondolt mindenre. Hogy nem gondoltunk mindenre. Igen. Kicsit visszakanyarodva itt a sugárhajtóművektől, kicsit a hétköznapi élethez, igen. Hogy itt tervezés során a mérnöknek milyen felelőssége van szerinted? Ezen a területen? Ezen a területen. Hogy a mérnöknek van-e egyáltalán felelőssége, mert ugye mondtad, hogy vannak a politikai döntéshozók például. Hát a politikát most idézőjelben értsük, ezek azért biztonsági döntések. Lobby tényezőjében mondjuk van, inkább így finomabban így fogalmaznék. Igen. Szerintem a mérnöknek a felelőssége az alapvetően, amennyiben betartja az előírásokat, vagy a megrendelőnek a elvárásait, akkor nincs. Én sokkal inkább abban az irányból közelíteném meg, hogy a megrendelő, vagy ha a megrendelőnek valamilyen előírásrendszerhez kell igazodnia, akkor az mit követel meg. Uh-huh. Ez változik iparáganként is. Tehát ahogy eddig az összes példán mutatta, olyan iparágakban, ahol biztonságkritikus alkatrészekről beszélünk, nincs kérdés. Ott annyi a kérdés, hogy ez a 1 milliárdhoz elége, vagy nem. Ott is azért van kérdés persze, de nagyjából ennyi. Viszont minden olyan tönkrementeli módot kezelni kell, és igazolni kell a hatóság felé, hogy felkészültünk rá, tudjuk, mi történhet, és a számításaink szerint ez vagy amaz történhet. Ennél egy kicsit enyhébb területen, mondjuk a gépjárművek, vagy ami már minket érint, de még mindig bosszantó, hogyha történik vele valami, akár egy autó alkatrész, vagy bármi. Ott már sokkal inkább szerintem amennyire én látom, az a bevált metódus, hogy elég okosak vagyunk a legtöbb ilyen alkatrésznél, hogy már nagy biztonsággal, és itt a szimuláció egyébként egy fontos eszköz, mert nem beszéltünk róla, de sok szimulációs eszköz van ma már, amivel ezeket a tönkrementi dolgokat is lehet számítani. Tehát megvan a tudásunk ahhoz, hogy elég pontosak legyünk, és innentől kezdve, mivel itt a biztonságkritikusság már azért kevésbé van ilyen, inkább csak bosszúságot okoz az, ami történik. Itt azért már lejjebb húzzuk egy kicsit a határt. Tehát azt mondjuk, hogy minek csináljunk autót 2 millió kilométerre. Régen még az menő volt, de ma úgyis 5-6 év után eldobják az autót a tényleges új kocsi vásárlók. Hát jó, elmegy 500 000 kilométert. Hát igen, az 500 000 az egy hatalmas szám manapság, gondolj bele, régen pedig tényleg ez mindennapos lehet kerülni ez egyenlítőt. Így van, és ez szerintem rengetegen találkoztak ezzel, hogy én is, hogy egy nappal a garanciaidő lejárta után gyakorlatilag megtörtént a baj. Én nem voltam ilyenben benne, de nem mondja nekem senki, hogy ez nem tervezett módon van megoldva. És ez innentől kezdve már nem annyira a biztonság, hanem a biznisz. Tehát kinek érdeke valami olyat csinálni, ami örök életig működik, akkor nem vesznek másikat. Tehát, hogy ez tényleg ennyire egyszerű. Úgy beszélhetünk mérnöki értelemben tervezett elavulásról? Kifáradási határ, hány ciklust kell kibírnia egyéb, hogy nyilván megmondjuk, hogy mennyit fog kibírni. Igen. És akkor jönnek a jó kis konteós történetek, hogy hát annól összefogtak a villanykörte gyártók, hogy ne a végtelen ideig világítson egy villanykörte, mert különben csődbe menne a cég, vagy nem tudom, nem olyan rég volt, hogy az Apple korlátozta az iPhone-oknak a teljesítményét, ugye, hogy az aksit biztosítsa be, hogy pontosan. Ne menjen tönkre, de nyilván a teljesítménycsökkenés meg nagyon durván érezted. De hogy van-e, amikor mondjuk a gyártó belenyúl, hogy úgymond elavultál tesz egy eszközt. Háztartási eszközöknél gyakran előjön, hogy mondjuk vannak a Lehel hűtők, ami a mai napig elpusztíthatatlan, pontosan. Most márkától függetlenül, igen, de hogy amit mondjuk megcsináltak a, nem tudom, előző évezrednek a végén, azok konkrétan elpusztíthatatlanok, most meg amit megveszünk a boltba, tényleg örülünk, a kibír 5-10 évet, és utána majd, hogy nem automatikusan tönkre megy. Hát szerintem ezt soha senki nem fogja neked nyíltan bevallani, hogy ebben vannak tervezett dolgok, de azért ez az egyik fele. Én inkább onnan indulnék el, hogy amikor a nagyapáink megtervezték a Hajdú hűtőgépet,
akkor nem tudtunk erről sokat. Nem is volt az a fejlettség, nem is volt az a pénz, nem volt az az igény, hogy a tönkrementeli mechanizmusokat ilyen mélységében megismerjük, nem volt szoftver, nem volt semmi. Ezért egy megoldás volt, menjünk biztos, amennyire lehet. Tehát szerintem ott egész egyszerűen az információ, tudás hiánya is ezt eredményezi. Mert hogyha nagyon rizikózol, azért mivel itt nincs kapaszkodód, mert nem tudsz eleget erről, és beleesel abba a hibába, hogy minden második eltörik, meg elromlik, akkor meg nagyon hamar kikerülsz ebből a bizniszből. Tehát szerintem akkoriban inkább ez volt a cél, hogy a tudás hiányában menjünk biztosra. Aztán ugye jöttek a piacgazdaság, meg a kapitalizmus, meg az ezzel összefüggő. Meg tudjuk olcsóbban csinálni, pontosan, könnyebb legyen, piacorientált dolgok, meg tudom. közben a tudás is nőtt, meg az eszköztár, és hát elkezdtek ezen a területen érintett cégek, meg elsősorban gazdasági érintettségű vezetők szerintem azon gondolkodni, hogy hát ha megvan az a tudás, akkor miért tervezzünk valamit túl. És egyébként ebben olyan szempontból gazdaságossági megfontolás is van, hogy miért építsek bele kétszer annyi anyagot, kétszer annyi költségen, kétszer annyi karbonlábnyommal. Tudom, a karbonlábnyom az mindenki dobálózik fel, szerintem mindig kevésbé érdekel ez bárkit is, de alapvetően az is ott van, hogy ne pazaroljunk anyagot, hogyha nem kell. És ahogy a tudás nő, ahogy inkább, hogy mondjam, kontrollunk van afölött, hogy mi fog történni, hát egyre inkább jön a gondolat, hogy hát ha én meg tudok mondani mindent, ami történni fog, és ez be is jön, megtörténik a valóságban, akkor én tudok szabályozni mindent, hogy azt az alkatrészt, azt a terméket meddig akarom, hogy üzemeljen. És ugye azért sok minden abban az irányba mutat, hogy a vegyél újat metódusok mennek, mert még ha el is romlik valami, a legtöbb esetben akár autó, akár elektronikai kütyű, akár bármilyen háztartási eszköz, azt az egy dolgot nem tudod lecserélni. Vagy nem tudsz cserélni semmit, hanem újat vegyél, vagy pedig blokkokat tudsz cserélni, ami azzal jár, hogy sokkal több alkatrészt cserélsz ki, mint amit igazából kéne. Tehát gyakorlatilag, mivel egyre sok mindent tudunk, és kevésbé van bizonytalansági tényező, innentől kezdve egyre inkább azon lehet a hangsúly, hogy nem azon izgulunk, hogy úristen csak csinálja azt, amit megígértünk, és működjön, hanem mi mondjuk meg, hogy működjön, meddig működjön, és hogy lehessen, hogyha megtörténik a tervezett probléma, akkor hogy tudunk azon a legtöbbet keresni, hogy ezt javítsák. Ez szerintem, ez együtt jár a fogyasztói társadalommal. Tehát, hogy benned sincs már meg az igény, hogy nem tudom, én már használtatlan a telefonod aksia, és akkor mindenképpen azt az ütött kopott telefont akarod megtartani. Hát veszed egy újat, mert azóta már a technika meg mennyivel előrébb jár. Tehát nem kell azért mindenért... kamerája van meg, nem tudom, így van. Bele valami és persze ezt a reklámok el is hitetik veled, hogy neked arra szükséged van, de nem kell mindenért a gyártókat okolni, bennünk is már ez van, hogy eldobjuk, nem kell, stb. Csak jön az igény, hogy most valami újat akarok. Így van, úgyhogy ez igazából egy öngerjesztő folyamat szerintem, de az egyik kulcsa annak az igen, hogy sokat tudunk már ezeknek a modellezéséről, számításáról, vannak méréseink, minél többet gyárt egy gyártó, ugyanazt, annál több tapasztalat van vele, és egyébként az aranyat ér. Tehát, hogy ez van, és szerintem ez is várható a jövőben, ezek a trendek. Említetted, hogy itt a hajtóművek is küldenek be külön statisztikát a központba az üzem állapotairól, és konkrétan minden állapotáról a hajtóműnek, hogy elképzelhető, hogy ez a technológia elérkezik a mi kis hétköznapunkba, tehát nem csak a ilyen kritikus iparágakban van jelen, hanem mondjuk egy autó adott alkatrészén is van egy ilyen diagnosztikai szenzor, ami esetleg szól nekem, hogy hát lehet, hogy ki kéne cserélni 2000 kilométer múlva ezt az alkatrészt, menj a szervizbe, vagy nézesd meg. Igen. Hogy van erre jövőkép? Hát szerintem meg fogsz lepődni, a jövő már itt van, tehát, hogy amióta tele van pakolva elektronikával. Most nem találtam ki újdonságot. Nem, itt most nem találták ki újdonságot. Az autóban már a mai napig, nem is tudom, szerintem már vagy 10 éve megy ez, nem kell ezt prémium kocsiba lenni, hogy sok apróság, amitől tud működni az autó, vagy mit tudom én, valami, nem tudni milyen okból, valami anomália van, de aztán 10 perc múlva nincs, akkor azért nem fog neked hisztizni a komputeren, ezeket elmenti, és amikor ugye bárki vehet 1500 forintért ilyen USB-n keresztül számítógépen futató diagnosztika programot, amivel le tudod tölteni, hogy az elmúlt egy évben mi történt az autóddal, és bármi olyan rögzítés van, ami gond volt, azt ott látod. Tehát ez ma már a legalapabb autóknál is ott vannak. Ami ennél talán utopisztikusabb még, hogy ugye most, hát talán már az sem egyébként, hogy az autód megmondja neked manapság is, hogy mikor menjél szervizbe. Ugye számolja vissza a napokat, meg az olajállapotát, állítólag nézi, de azért én ezt kétlem, szerintem ez csak egy ilyen jobban eladhatóbbá teszi, ha azt mondják, hogy az autó figyeli az állapotát. Meg állítólag a szerviz általa előírt szervizciklus
sokkal nagyobb, mint ahány 10.000 kilométereként kéne vinni mondjuk a lágycserére. Most mondják, de tegyen ebbe valaki igazságot, igen, nyilván igen. ebben nagyon nehéz igazságot tenni. Egy biztos, hogy itt szerintem az autó még nem jár, de egyébként ez le fog csorogni ide is, sugárhajtóműveket tudok megint hozni példát. Ott ugye iszonyatosan drága egy hajtóművet levenni, beküldeni a workshopba, csak azért, mert x ezer óra után meg kell nézni. Ugye ma már ez nem éri meg a légitársaságoknak. Ott már tényleg olyan rendszer van, én is fejlesztettem ilyet, ami a telemetriát folyamatosan figyeli, nagyon bonyolult adattudós alapon olyan helyettesítő modellek vannak, amivel nagyon nagy biztonsággal megjósolja a kritikus alkatrésznek a belső terhelési állapotát, ott helyben kiszámolja a kifáradási ciklus számát, és növeli a károsodás értéket, és amíg ez a károsodás el nem ér kritikus szint, addig hagyja, hogy üzemeljen a hajtómű. Ez tulajdonképpen egy digital twin, nem? Gyakorlatilag igen, de az ott helyben van már a hajtóművön, és majd a hajtómű fog szólni, hogy most már nézzetek meg, légy szíves, mert lehet, hogy bajom van, de ez nem ilyen mondva csinál dolog, ott tényleg ott van sok évnyi mérnöki fejlesztés. Ez előbb-utóbb el fog jönni ide is, már csak azért is, mert ez szintisztán gazdaságossági szempont. Minek állíts le valamit, és minek szedjél szét valamit, hogyha minden jel arra utal, hogy nincsen semmi probléma a szerkezettel. Kicsit vissza itt a szimulációs dolgokra, hogy amúgy ezeket a típusú tönkremeneteleket, ugye eleve nagyon sok típusú van, igen. Hogy milyen szinteken lehet szimulálni. Ugye te is ezzel foglalkozol. Nyilván igen. Ennek egy spektruma van ugyanúgy, igen. Mint hogy igen. Mint mindennek, hogy kicsit tudnál le erről beszélni. Nagy multicégeknek többnyire megvan a saját belső szoftverrendszer. Alapvetően azt kell tudni, hogy amiről most meséltem itt elég hosszan bizonyos tönkremeneteli módokra, meg van ennél még egy csomó másik is, nem beszéltem még a kúszásról, a magas hőmérséklet, hosszú időnek kitett alkatrésznek a mindenféle tartós alakváltozási problémáiról, vannak még bőven tönkremeneteli módok. Ezeket többnyire mindig a üzemi körülmények irányítják, tehát a kinti hőmérsékletek, amiket ér az alkatrész, a külső terhelések, és az azáltal kialakuló belső erők, belső mechanikai feszültségek. Ugye ilyeneket bármelyik véges elem szoftvert számol. Tehát, hogy maguk az alkatrésznek az üzemi körülményei, meg az azáltal okozott belső erők, feszültségek, ahogy mondtam, ez a stress engineer szintig könnyedén számolhatók. Utána kezdődik az érdekes dolog, hogy ezzel mit kezdesz ezekkel az értékekkel, és minden ilyen tönkremeneteli mód, meg amiket említettem, hogy fel kell rá készülni, és ki kell számolni, ezek mögött algoritmus van. Tehát ezek mind algoritmizálhatók, ergo szoftver is kialakítható belőle. Inkább a kérdés az, hogy mi az, ami annyira cégspecifikus, meg a saját know-how-ból alakult ki, hogy ő erre saját eszközt gyárt, meg 50 év alatt meg meg 50 év alatt empirikus tudás, pontosan, és hogy ezt így csináljuk, így van, lesz jó, ez az egyik fele. Beletenni a szoftverbe. Így van, pontosan, ezt nagyon jól látod. Ahol én dolgoztam, ott csak ilyenekkel dolgoztunk, de ott a cégnek volt saját végeselem szoftvere, és a saját végeselem szoftverről beépülő modulként tették ezek az eszközök a dolgokat. Alapvetően az egyik út, és amit sokkal inkább látok, még ennél a cégnél is azt láttam, hogy elkezdtek a kereskedelmi irány felé fordulni, mert nagyon drága pénz ezeket házon belül fejleszgetni, főleg ha már ott a megoldás kereskedelmi úton. És itt például az ANSYS-ra tudok egy jó példát hozni, ugye az egyik leginkább pár éve még nagyon utópiának tűnt dolog volt, hogy a repedésnek a terjedését egy elrepett alkatrészben követni tudjuk. Erre az ANSYS-nak már van saját modulja, ez a talán crack, vagy nem is tudom, hogy hívják, de ezen belül... Smart crack, igen. Ezen belül gyakorlatilag az összes klasszikus módszerrel, törésmechanikai, feszültségintenzitás alapon, J-integrál alapon, X-FEM módszer, ezekre megvannak a numerikus módszerek, és ez egyébként szerintem elképesztő. Nekem az egyik csúcs, hogy ott egy alkatrész, és te azt látod, hogy húzod, és nézed, merre megy benne a repedés, mert azt hinnéd laikusként, hogy ez... Kitalálja magának azt is, hogy hol fog elindulni a repedés? Vagy abban mondjuk kell neki ezek a modulok nem, azt meg kell mondjam, hogy az már ott van. De az, hogy honnan fog indulni, arra pedig a kifáradás szoftverek a jók. Ugye említettem, hogy az beszélgetés elején a nagy ciklusú, meg kis ciklusú kifáradás szoftverek, azok meg azt fogják megmondani, hogy hol várható a repedés. ANSYS-nak az ENCODE az egy ilyen és terméke például. Kell. Tehát megmondom, igen, a kifáradás szoftverből kijön, hogy hol. Így van. És azt megadom ugye a repedés terjedősnek, hogy... Ha még az engem érdekel, de vannak olyan alkalmazások, megint csak a repülőipartól mondani, ahol rengeteg, ha azt mondod, hogy a repedés megjelenése, tehát senki sem akar repett alkatrésszel dolgozni, ez alap. Így van. De vannak olyan helyzetek, amikor egész egyszerűen ezt megkívánja az alkalmazás, vagy pedig egész egyszerűen biztos akarsz lenni, hogy egy repedés terjedéssel együtt is jó lesz még az élettartam, akkor ezek a túlok, ezek abszolút jól jönnek.
és vagy pedig amikor történik valami váratlan probléma, átreped valami, eltörik valami, és te vissza akarod szimulációval fejteni, hogy mi történt, akkor is erre ezek teljesen alkalmasak. És egyébként nem csak az ANSYS-nak, az összes nagyobb kereskedelmi szoftvernek megvan már, ezek ugye egymással versengenek, és mindig újabb és újabb funkciók jönnek ki, sőt, vannak standalone szoftverek is repedés terjedésre. Jó, dedikáltan csak azzal. Pontosan, és azok annyival speciálisabbak voltak még, ma már tudom, hogy az ANSYS ezt csinálja, hogy egy véges elem szoftvert, ahogy nő a repedés és nyílik szét az alkatrész, menet közben újra hálózza, mert egy új alakod van, amihez új véges elem háló kell, és sokkal pontosabban tudja a repedés következő fázisát modellezni, és akkor ezt bárki rákeresett videókat az interneten, tényleg látható az amire azt gondolnád a valóságban, hogy random valamerre elmegy egy törésfront, és akkor az úgy van, az nem random, azt ugyanúgy fizikai törvények irányítják, mert a repedés semmi más, mint hogy valahol túlfeszül egy alkatrész, és azt ő ki akarja adni magából. Onnantól kezdve, hogy megreped, szétnyílt, ezek a belső feszültségek, ezek lecsökkennek benne. Tehát vannak olyan típusú repedések amúgy, amit többnyire ilyen hőtágulás, meg ilyen jellegű terhelések irányítanak, ami bereped valameddig, és az soha többet nem nő tovább az a repedés, mert megkönnyebbült az alkatrész, és kész. És ezeket nagyon jó ki lehet ma már számolni. És vannak még speciálisabb célszoftverek, amik viszont már erre, amit említettem korábban, ezek a valószínűség alapú dolgokat számolják, tehát amik már az összes repedés terjedési élettartamot befolyásoló paramétert, mint valószínűségi eloszlást kezel, és ő nagyon sok repedésterjedést futtat a háttérbe, különböző paraméter kombinációk mellett hozzárendeli ezeknek a valószínűségét is, és a végén összeszámolja, hogy hány esetben volt nagy baj belőle, hány esetben nem, és ezek a szoftverek pedig már ténylegesen tönkrementeli valószínűséget fognak megadni a szerkezetre. Kevés olyan dolgot tudok mondani, mert ma már nincsen lefedve valami szoftverre, ez igazából csak pénzkérdés. Aztán persze vannak még nagyon speciális tönkrementeli módok, amit csak alkalmazás specifikusan a cégek a saját know-howjukból tartanak is meg maguknak, mert ők már gondolják, hogy elég okosak ahhoz, hogy ők erre fel legyenek készülve. Ezeket az infokat értelemszerűen nem teszik közzé, de mondhatjuk azt, hogy a nem tudom én 10-ből 9 ilyen már valamilyen kereskedelmi szoftverrel biztos, hogy lefedett. Amúgy, hogyha az alkatrésznél már eleve rossznak ítélem azt, hogyha repedés történik, akkor igazság szerint nekem elég csak egy kifáradást ellenőriznem rajta, és mondjuk megfelelő helyen áttervezni, hogy mondjuk még ellenállóbb legyen, vagy még több ciklust kivívjon. Ez megint a politika kérdés, tehát ugye, ha atombiztos akarsz... Nem arra gondolok, hogy nem kell mondjuk a repedés terjedést szimulálnom, ha már azt akarom elérni, hogy egyáltalán ne is legyen repedés, hanem csak megnézem a kifáradást, ha kell hozzányúlok a geometriához, vagy a kialakításhoz, és akkor újra futtatom. Igen, ez ugye komplexebb iparágoknál pontosan ez zajlik, senki nem akar repedést, de sokszor van olyan helyzet, hogy sajnos, hogy ilyen-olyan más design funkciókokból te már nem igazán nyúlhatsz a geometriához. Te kaptál valamit, és azt mindenki bízik benne, hogy ezzel nem lesz gond, mert a korábbi 2 verzióval se volt gond. Aztán valami oknál fogva itt mégis változott valami úgy, hogy gond van, és az ilyen alapvetően mindig ez a megközelítés, hogy kis ciklusú vagy nagy ciklusú kifáradásra ellenőrzök, tehát azt nézem meg, hogy mennyi ciklus kell ahhoz, hogy a repedés megjelenjen. És hogyha ez a ciklus szám már jóval túlmutat azon, mint ami nekem a cél, akkor rendben vagyok. Ha viszont kevesebb, mint a cél, és már nem nagyon csinálhatok semmit, akkor megnézem repedés terjedéssel, hogy ugye a repedés, ha megjelenik, az bizonyos anyagoknál és bizonyos üzemi körülmények között még majdnem ugyanannyi élet tart, amíg semmi gondot nem csinál, mint ameddig megjelenik. Csak esztétikailag nem biztos, hogy szép, hogy ott egy repedés, de nem kell megnézni. Az repedés terjedés számításban az a kulcs, hogy mikor jön az a pillanat, amikor az repedés akkorára nő, hogy instabilá válik a növekedés, és akkor nagyon hamar tönkre megy az alkatrész. De ezekre is nagyon jó anyagtörvények vannak. Tehát igazából ilyenkor lehet erre igény, hogy meglássuk, hogy ha el is érünk a repedésig, ne adj Isten, de onnantól van még 2-szer annyi ciklusunk, mint ami addig eltelt, akkor bizonyos körülmények között bizonyos menedzsment azt mondja, hogy hát, hogy ez még annyira nem kritikus, még ezzel el tud menni. Így van. Ugye erre is vannak indokolt szenáriók, ilyenkor mindig van az érvelés, hogy na jó, de hát milyen terheléseket adtál meg neki? Hát olyanokat, amik a lehető legrosszabb kombóna. Látod, akkor ez se fog soha megtörténni. És akkor ilyen érvelésekkel még egy nagyon komoly hatóságot is meg lehet azért győzni. De ez abszolút. A szerencse az, hogy a mai világban olyan eszköztárunk van, hogy abszolút a mi döntésünk az, hogy mit tekintünk kritikusnak, mit nem. Egy fontos eleme van még ennek, hogy minden ilyen eszköz csak akkor működik megbízhatóan, hogyha van rengeteg anyagmérés a háttérben, mert ezek mind anyagi viselkedést leíró dolgok, és általában ezek a legköltségesebb dolgok, meg a legnagyobb kincs, hogyha valakinek ilyen adatbázisa van, és ebbe a nagy cégek például természetesen vezetnek mindenki előtt, mert már sok-sok éve ezt mérik és kutatják.
voltunk egy cégnél, egy magyar cégnél, autóiparba szállítanak be, és különböző alkatrészeket gyártanak ugye autóiparhoz, és ők végeznek amúgy repedés, terjedés és szimulációt az alkatrészeken. ANSYS-szal egyébként. Aha. Mesélték a srácok, amikor ott voltunk náluk, hogy egyszer kaptak egy törött alkatrészről jegyzőkönyvet és fotókat, mert volt egy baleset azzal az autóval, amihez ők gyártanak alkatrészt, és ez az alkatrész is ugye eltörött, és nagyon örültek neki, hogy pont ugyanott törött el, és ugyanúgy, ahogy ők azt annó leszimulálták, és hogy tulajdonképpen ezzel, nem tudom, hitelesítették a saját eredményüket, vagy hogy megnyugodtak, hogy ők jól számoltak jó pár évvel ezelőtt, amikor megtervezték ezt az alkatrészt. És pont, hát igazság szerint egy ilyen, tehát, hogy megnyugodtak. Ez egy fura, a lényeg. De aranyosak voltak, mert úgy jó szívvel meséltek róla, hogy hát igen, tönkrement az alkatrész, de úgy ment tönkre, hogy vártuk. Ez a fajta mérnök ilyen szempontból kicsit fura. Én is sokáig dolgoztam úgynevezett élettartam szakértőként, és mindig úgy definiáltam az én munkámat, hogy én vagyok az a fura állatfaj, aki örül annak, ha valami eltörik, mert az nekünk fontos info, és ilyen sztorim nekem is volt. Egyszer egy repülőgép hajtómű tárcsa tesztre készültünk. Hát volt egy modellünk, amit próbáltunk használni, meg reménykedtünk, hogy jól fog működni, és én megmondtam, ilyenkor ez mindig úgy ment teszt előtt, hogy minket megkértek szakértőket, hogy kb. Becsüljük meg, meddig fog tartani a teszt, hogy ott a tesztelő üzem az felkészül, hogy meddig kell ezt az alkatrészt nyüstölni. És én azt mondtam, hogy ez a számításom szerint 32.324 ciklust adott ki a számításom, és aztán kaptam az e-mailt, hogy Laci, te nem vagy normális, ez 32.320 ciklusnál meghalt. Tehát, hogy és azóta is ezt emlegetik, hogy volt egyszer egy ember, aki meg tudta mondani 3 cikluson belül, hogy mi fog történni. Jó, egyszer sikerült életemben, többinél örültem, hogy nagyságrenden belül vagyunk, de ezek ilyen, amit említettél, tök jó érzések, hogy hát végülis akkor valami tudás csak van ebben, hogy végül sikerült, úgyhogy igen, ez egy érdekes világ. De ajánlom mindenkinek, mert én azt szoktam mondani, hogy persze alkatrészt modellezni virtuálisan, az egy nagyon szép dolog, meg tudjuk, hogy ez a jövő, de kicsit extra gógyi kell még ahhoz, hogy miután valami kijött, arra megbízhatóan az ügyfelet is megnyugtató módon adhass rá egy választ, ehhez kell némi, hát a szaktudáson kívül némi kreativitás, meg némi, hát hogy mondjam, egy kicsit jogásznak is kell lenni. Tehát ezeket úgy kell megfogalmazni, ezeket az eredményeket, hogy téged senki ne támadhasson be az eredményed alapján, és nekem ez mindig tetszett, hogy egy kicsit ott vagyok a tűzben, mindenki az én eredményemre kíváncsi, de ha túlságosan megnyugtatok mindenkit, akkor nagyon nagy koppanás lehet, ha nem az történik. Ha viszont mindig azzal jövök vissza, hogy fogalmam sincs, mint az időjósok, hogy hát lehet napsütés is, meg eső is, akkor meg néznek rá, hogy te minek vagy. Igen. Tehát meg kell találni ezt a középutat, és ez a fajta tönkremenetelkel foglalkozó, nem tudom, élettartam szakértő, vagy szilárdságtani mérnök, ők ebben jók, és szerintem ennek megvan a romantikája. Szerintem ez egy tökéletes zárszó. Nagyon szépen köszönöm. Mai epizódunkhoz, úgyhogy Laci, nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottál, és nagyon sok érdekes információt megtudhattam igazság szerint a tönkremenetelről, és itt a sugárhajtóművekről, egyébről. A nézőknek és kedves hallgatóknak pedig nagyon szépen köszönjük, hogy velünk tartottak. A fiataloknak üzennénk, vagy akár egy kicsit idősebbeknek is, ki hogyan definiálja magát, hogy lehet hozzánk jönni akár ilyen típusú mérnöki problémákat is megoldani. Hogyha ilyennel szeretnétek esetleg foglalkozni, akkor az Econ Engineeringben van erre lehetőség. Hogyha pedig csak műszaki tartalommal és egy pár érdekes sztorival szeretnétek megismerkedni, akkor kövessétek ezt a podcast sorozatot, ez az Econ Színpod, elérhetőek vagyunk Spotify-on, Apple Podcast-en, YouTube-on, igazság szerint, amilyen platformon lehetséges, ott megpróbálunk ott lenni. Úgyhogy tartsatok velünk legközelebb is, jobbnál jobb témákkal készülünk majd nektek. Sziasztok! Sziasztok!
szereplők az ECO munkatársai, de a műsorban független magánszemélyként egyéni mérnöki tapasztalataik alapján nyilatkoznak, nem feltétlenül az ECO-n hivatalos álláspontját képviselik. A műsor szórakoztató, ismeretterjesztő céllal készült. Műsorunk független, melyet külső fél sem anyagilag, sem szolgáltatásokkal nem támogat. A műsorban nem szerepel szponzorált tartalom. A műsorban megjelenő esetleges termék vagy szolgáltatás ajánlások a készítők saját tapasztalatain alapulnak, nem minősülnek szponzorált tartalomnak.